1/3 hektár szőlőterületet örököltek a szüleim a nagyszülőktől. Itt ezzel indult el a borászat története. Ez egyébként a Patós dűlőben található, az egyik legjobb fekvésű terület. Történelmileg is egy első osztályú dűlőnek tartották ezt már régebben is, és innen indult a borászkodás, szőlészkedés, majd ez így a 90-es években indult el apukám részéről. Aztán, ahogy egyre jobban sikerült piacot találnunk a bornak, egyre több borra volt szükségünk, így kezdtünk el területeket vásárolni pluszba, és akkor eljutottunk odáig, hogy mai nap ilyen 10 hektáros területen gazdálkodunk. Úgy látom, hogy a mai trendek elfelé húznak, hogy friss gyümölcsös üdeborokat kell készíteni, és Tokaj-hegy alján szerintem a sárga muskotáj az, amivel meg lehet ezt valósítani. Nem szeretnénk az édesborokat sem abba hagyni a készítését, nagy szükség van rá. A borok nagy jelentős részét édesbor formájában árusítjuk, de van egy felfutó trend, ami ezteket a könnyű, egyszerű, száraz, muskotáj, illatos borokat, és ezért szeretnénk ennek is megfelelni. Meg a muskotájból is az édes muskotáj az, ami egyébként az egyik legkelendőbb.